nyomtok, jó gyerekek? De már nyomtam. Akkor nyomhatsz, addig nem nyom, senki nem nyom, amíg én el nem veszem a kezem. Jó? Robi? Bazsi. Vérre megy gyerekek, jó? Fölkészülni. Mehet. Tudod, merre felé kell nyomni? Gyerünk, Robi, gyerünk! Hagyj bele apait, anyait. Ez az. Elhozom a hűtőt, bazd meg. Gyerünk, Robi! Ne hagyd magad! Bazsi, még meg se izzad. Most komolyan csuklóba tartod? Ne csuklózzunk, ne csuklózzunk. Jó, elég a játékból, most már dőljön el a harc! Ennyi. Köszönjük. Itt baráti készfogás, hogy még adott.